Békesség néktek, szeretettel és részvéttel köszöntöm az Úr Jézus nevében a végtisztességet tévő gyülekezetet. Gyászisten tiszteletünket imádsággal kezdjük meg, álljunk fel és hajtsuk meg fejünket az Úr előtt. Mennyei édesapánk, megrendült szívvel, mégis háladással állunk meg a mi testvérnünknek a hamvai mellett. És azért rendül meg a szívünk, mert elveszítettük őt, és többé már nem fogja sugározni a te mosolyodat, lényedet az ő lényéből közöttünk. De azért háladással, mert láttuk őt élni, példát hagyni, mert megajándékoztál vele bennünket, és azért, mert ő nem múlt el, ő nem tűnt el, csak elköltözött egy másik helyre, ahol most sokkal jobb dolga van, mint nekünk. Köszönjük neked, hogy a szomorúság és a gyász napján is lehet örömhírt hirdetni, evangéliumot, mely nem csak egy régi üzenet, hanem személyes és mindannyiunké. Köszönjük neked, hogy drága kegyelmed most is körülölel, körülvesz bennünket, sőt, nem csak körülvesz, hanem betölt. Betölt minket a te szent lelked, aki üzen, hogy van élet Jézus Krisztusban, hogy van reménysége még a halottaknak is, akik az Úrban halnak meg, és boldogok, akik benne bíznak, reá tekintenek. Ilyenek akarunk lenni. És ha valaki nem ilyen közöttünk, még ezt a mostani alkalmat is ragad meg, Uram, hogy szereteteddel és életeddel betölthesd azt. Amen. Énekeljük el a 764-es éneket Zarándok útamon. 764-es ének. Zarándok útamon, a menj felé, néha úgy elankadok, megfáradt szemem a távolba néz, felém egy szebb hon ragyog. Ott ragyog mennyben az én koronám, int felém az égi kar. Megváltom szeretve várott reám, ó, már csak mennék hamar. Bár rögös óta mondtőd is sebez, és a kereszt oly nehéz. Vérzik a lábam, és könnyes szemem, mégis a távolba néz. Ott ragyog mennyben az én koronám, int felém az égi kar. Megváltom szeretve várott reám, ó, már csak mennék hamar. Ha gonosz ellenség támad reám, remegve megállok én. Megváltom biztatva, így szól hozzám, légy bátor is, mit se félj. Ott ragyog mennyben az én koronám, int felém az égi kar. Megváltom szeretve várott reám,
Isten, így folytatom. Útam felét szép hazám, míg végre én benned megnyughatom, sok szenvedés harc után. Ott ragyog mennyben az én koronám, int felém az égi kar. Megváltom szeretve várott reám, ó, már csak mennék hamar. Isten igét a Jób könyvéből olvasom, a 19. fejezet, Jób könyve 19. fejezetének 25., 26. és 27. verseit, mert tudom, hogy az én megváltóm él, és utoljára az én porom felett megáll. S miután ezt a bőrömet megrágják, testem nélkül látom meg az Istent, akit magam látok meg magamnak, az én szemeim látják meg, nem más. Akik tehetik, foglaljanak helyet. Mindig sokkal könnyebb a feladatom akkor, amikor tudom, hogy olyan valakit, olyan személyt, olyan testvért kell eltemessek, aki hitt az Úr Jézus Krisztusban, és akinek örök élete van. Most is ez a helyzet, hogy tulajdonképpen ez a mai nap is egy ünneplés a gyász mellett, annak az ünneplése, hogy Jézus Krisztus könyörül a bűnösökön. És erre a könyörületre szüksége volt Magdinak is, és szükségünk van nekünk is. Az Isten irgalmára, az Isten életet adó kegyelmére. És ez a kegyelem az ő életében megtörtént. Annyira bizonyos volt ez az ő életében, és annyira szembeötlő, annyira látható és nyilvánvaló, hogy egy nagyon kedves történet eszembe jut erről az ő élete kapcsán. Ilyenkor ugye az emlékek felelevenednek, és nekem egy meghatározó élményem lesz Magdival kapcsolatban, amikor készültem őt meglátogatni a szívinfarktusa után a kórházban, még a tavalyi évben. És reggeli áhítatot szoktam tartani a gyermekeimnek, akik ismernek, tudják, hogy én 11 gyermek édesapja vagyok, és az otthon élő kisebbeknek minden reggel iskola időben tartok egy reggeli áhítatot. Ennek a reggeli áhítatnak a témáját mindig megimádkozom, és azon a reggelen, ahogy készültem Magdit meglátogatni, az volt a témája az én reggeli áhítatomnak, valami igét is találtam hozzá, de a mondani valóm az volt, hogy én most bemegyek Magdihoz, és ő boldog lesz. Ezt én vele nem beszéltem meg, nem egyeztettem le, de ez így lesz. Slusszpassz, ezt tudnotok kell, hogy én egy olyan emberhez megyek, aki az életét, a betegségét, a nyomorúságát, mindenét, múltját, bűneit, jövőjét letette az élő Jézus kezébe. Na, ez volt az üzenet. Nem izgultam egy csöppet sem, hogy vajon rám cáfol-e a testvérnő, vagy nem. Bent volt a megfigyelőbe, ha jól emlékszem a nevére, aki ahova a szívinfarktusosokat viszik, tele volt ilyen madzagokkal, egy gép csipogott ott állandóan felette, mutatták a szívgörbét, meg nem tudom én, miket figyeltek rajta. Beléptem abba a terembe, ahol ő volt, és már előre láttam, hogy mosolyog. Felhőtlen volt az öröme. Felhőtlen volt a boldogsága. Nem árnyékolta be a halálfélelem. Nem az volt, hogy amíg jól ment a dolgom, addig hittem az én Jézusomban, halleluja, de most, hogy a halál küszöbén állok, jaj, milyen rettenetes. A gondoknak még a felhője, az árnyéka se jelent meg a homlokán, tökéletes boldogságban várt, és beszélgettünk, és imádkoztunk, és teljes lelki nyugalommal volt ő ott, azon a helyen, ahol mások esetleg meghalnak, vagy éppen, hogy túlélik. Hazamentem, és a másnap reggeli áhítatom témája is megvolt a gyermekeim számára. Na ugye, megmondtam. Tudtam, hogy így lesz. És bementem, és úgy volt, ahogy mondtam. Nem azért, mert Magdit ismertem,
Nem azért, mert ismerem az ő jellemét, hogy az olyan boldog, mint egy kis pillangó, hanem azért, mert ismerem Jézust. Ismerem az én Uramat. És tudom, hogy az én megváltóm ugyanezt munkálja ki azoknak az életében, akik ő benne hisznek. Mindegy az, hogy magyar, cigány, román, ukrán, vagy orosz, vagy miféle ember, férfi, vagy nő, idős, vagy fiatal, ugyanazt munkálja. Mindig máshogy, de mindig ugyanazt. Azt a békességet, azt a halált megvető bátorságot, azt a szeretetet, azt a könnyedséget, amivel Isten megajándékozza az őt félőket. Aztán azon kezdtem gondolkodni a múltba révedve, és ezt követően, hogy mikor így készültem, hirtelen egy olyan jelenet tárult elém, elnézést ezért a furcsa hasonlatért, hogy mi lenne, ha ő maga itt most megjelenne? A maga derűjével, a maga hitével így végignézne rajtunk. Hát szerintem körülbelül azt mondaná, hogy hát én mit csináltok? Hát engem gyászoltok? Hát nézzenek oda! Hát miért nem azt csináljátok, ahelyett, hogy itt sírdogáltok, amit mondtam nektek, hogy térjetek meg? Hát miért nem foglalkoztok végre komoly dolgokkal? Képzeljétek el, hogy ha nem is pontosan ugyanezt történt meg az Úr Jézussal, de majdnem ugyanezt történt meg, hogy az Úr Jézus vitte már a saját keresztjét, és már meg volt csúfolva, le volt köpve, el volt árulva, meg volt alázva, tiszta vér volt már, a tövis korona ott van a fején. Ki van gunyolva, le van kezelve, ki van semmizve. És asszonyok egy csoportja elkezd siránkozni ő felette. Azt olvassuk a Lukács evangélium a 23. fejezetében, hogy elkezdenek siránkozni felette, és gyászolják a halandót, a halálra ítéltet. Hát itt az utolsó óra. Még azon belül is vagyunk az utolsó órán belül, mindjárt keresztre feszítik, és szörnyű halált fog halni. És Jézus felkiált, hogy hát ne engem gyászoljatok, hanem magatokat. És én szeretném most megszégyeníteni a hitetleneket. Ez az asszony, ez túlél bennünket. Ez az asszony, ez vidámabb, mint közülünk nagyon sokan. Ebben az asszonyban sokkal több élet van most, mint közülünk nagyon sokan, akikben nincs élet. Akik nem adták át a szívüket az ő alkotójuknak, az ő megváltójuknak. Az Úrban meghaltak, megszégyenítik a még fizikailag élőket, a magukban rejlő élettel, amit Istentől kaptak. Miért gyászoltunk engem? Mit csináltok? Elment az eszetek? Hát butaságokat csináltok. Nem lenne itt az ideje végre komoly dolgokkal foglalkozni? Mi ilyen tündérmességben akarunk hinni, hogy ősrobbanás, meg zagyvaságok, meg ennek a testvérei, meg unokatestvérei, meg az angyalok mindenkit elvisznek a fényes szárnyukon a mennybe? Ezekbe a tündérmességbe hiszünk még? Vagy a evolúcióba? Vagy a újjászületésbe, vagy állatok képében, meg nem tudom miben újjászületünk? Tehát még itt tartunk. Nem jött el az ideje annak, hogy komolyan gondolkodjunk végre, hogy felnőttként gondolkodjunk, hogy annak az Istennek a szavára hallgassunk, aki alkotta az embert a lelkével együtt, a testével együtt, aki ott volt a teremtésnél, és leírja, hogy én alkottam a világot. És azt is leírja, hogyan lesz vége. Nem kellene most már komolyan foglalkoznunk komoly dolgokkal? Szégyenítsen meg bennünket az ő sírja, az ő hamvai? Ha kell, akkor igen. Az ő élet igenlése, az ő élet vidámsága nem a vele született, nem az a természetes. Nem egy kis 20 éves sitri volt, akiről elmondhatjuk, hogy micsoda életvidám volt, hanem egy harcokban edzett, kemény nehézségekben edződött asszony volt, akinek a hite világított. És akik ismertük, nagyon jól tudjuk, hogy így volt. Nagyon jól tudjuk, hogy átvilágított az ő hite, hogy Isten kegyelme átírta az ő életét. Hát tudjuk mi az ő gyengeségeit is. Nem illik a halottról csúnya dolgokat mondani, vagy a bűneiről beszélni, én se fogom ezt részletezni, de tudjuk, hát háromszor vált. Hát vagy rosszul választott, vagy kibírhatatlan volt, nem tudjuk, mi történt kettejük között, de tudjátok, miről árulkodott az ő élete? Mivel töltötte meg a légteret, mikor belépett a gyülekezetbe? Hogy az Isten kegyelme átírta, felülírta az ő bűneit. Hát én is így vagyok itt előttetek.
Hiába vagyok én lelkész, vagy igehirdető, vagy valaki. Nem vagyok én egy tökéletes szent, egy bűnös vagyok. Az Isten kegyelme felülírta a bűneimet. És az Isten kegyelmét hordozom. És ez az erősebb, ez jelenik meg. Nem azt jelenti, hogy nincsenek ott a bűneim, hanem az, hogy Isten ráhelyezte az ő vérét az én bűneimre. Felülírta azt. És az életem, nagyon remélem, ezeken a szavakon keresztül is Jézus Krisztus életét hirdeti. Az ő szavai is, az ő élete, az ő mosolya, hogy a betegséget hordozta, hogy a bűneit hordozta, hogy az életet hordozta, hogy viszonyult az egészhez, a nehézségekhez, a próbatételekhez, ehhez a világhoz, Istenhez és az örök élethez. Az egész lénye Jézus Krisztusról prédikált. Egy élő prédikáció volt. Egy élő prédikáció. Nagyon megkönnyítette a helyzetemet a temetési igehirdetéssel kapcsolatban. Nem kellett ige tanulmányozást folytassak, és elmélyüljek, én nem tudom micsoda, teológiai igazságukban, vagy a görög nyelvnek a rejtelmeiben. Egyszerűen csak el kell ismételnem az ő életének az üzenetét, amelyet a legjobban azok tudtak, akik közel éltek hozzá, de amely mindenkihez elhatott, aki érintkezésbe lépett vele. Térjetek meg, mert elközelített az Istennek országa. Ez volt az ő életének az üzenete. Ez árad belőle. Így nyitotta meg a házát, amikor imacsoport volt nála. Így terítette meg az asztalt a kis pogácsájával, a kis tejájával. Így viszonyult hozzánk, így tett bizonyságot, így imádkozott a gyülekezetünkben. Erről tett bizonyságot az egész élete. Egy megtért élet volt, akinek a gyengeségi, testi, lelki gyomorúságait, bűneit felülírta és átírta az Isten végére mehetetlen kegyelme, amit megmutatott neki is, mindannyiunknak az ő fiában, Jézus Krisztusban. És tudjátok, amikor alapigét kerestem arra nézve, hogy mi legyen az, amit felolvasok előttetek a Bibliából, megint csak könnyű választásom volt. Tudtam, hogy olyan igét kell keressek, ami a látásról szólt, mert egy olyan asszony testvérünknek a temetésén vagyunk, aki élesebben látott, mint itt a legtöbben. Aki azon kevesek közé tartozott, akinek megnyíltak a szemei. Azt mondja Jób, miután ezt a bőrömet megrágják, testem nélkül látom meg az Istent, akit magam látok meg magamnak. Az én szemeim látják meg, nem más. Magdi látott, ő látott. Úgy született testileg, hogy alig látott valamit. Talán azt érzékelte, ha felkapcsolták a villanyt, meg ha lekapcsolták. Ennyi maradt neki egész életébe. És mégis ő nagyon tisztán látott. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy ő látott. Hát az egyik dolog csak a szemeidnek a látása, amivel érzékeled a környező világot, és annál egy sokkal nagyobb világot lehet látni a belső szemeinkkel. Valaki a kis kicsi szemeivel, a kékkel vagy a barnával látja a körülvevő apró kis világot, univerzumot, de a nagy szellemvilágot, az angyalvilágot, az Isten országát, milyen sokan nem látják, pedig sokkal nagyobb, mint ez a teremtett világ. A teremtő világa sokkal nagyobb, mint a teremtett világ. Hányan nem látják ezt? Magdi látott. Végig látott. Attól a pillanattól, hogy Jézus Krisztus megnyitotta a szemeit. Rátette a kezét, és azt mondja, nyíljon meg a te szemed. Hát szeretett volna ő testileg is látni. Persze, hát ez egy jogos igény egy hívő részéről. Uram, nem nyitnád meg a külső szemeimet is? Hát ő is imádkozott, ezért szerette volna. Isten azt mondta neki, elég neked, hogyha te csak ennyit látsz. Mert így is tovább látsz te, meg tisztábban, meg élesebben, mint a legtöbb ember. Óriási dolog ez. Bárcsak megéreznénk valamit. Bárcsak annyit látnánk lelkileg, csupán annyit látnánk lelkileg, mint ő fizikailag. Ha felkapcsolják a villanyt, ha hangzik a Jézus Krisztusról való beszéd, csak megéreznénk, hogy ez valami mély, ez valami igazi, ez nem egy mese, ez nem egy vallás, ez nem egy történet, ez nem némely vallásosoknak egy mankó, hanem ez az igazság, az igazságnak a beszéde, a teremtőnek a beszéde, a megváltó üzenete, hogy Jézus Krisztus a te megváltód is. Te is megláthatod őt magadnak, nem más látja meg, hanem te magad. Erre a személyes hitre kell eljutni.
Azt mondja Jób, az én szemeim látják meg, nem más. Ne elégedj meg te azon, ha a papod látja Jézust. Ha a kórus a gyülekezetedben látja Jézust. Ha a melletted levő templomban járók látják Jézust, nehogy megelégedj ezzel, ha más látja őt. Te akart meglátni. Uram, mutasd meg magad nekem. Ahogy megjelentél olyan sokaknak, ez elmúlt 2000 évben, az apostoloknak, Huszár Magdinak, Gál Lajosnak. Ha engem ne hagyd ki, kérlek a sorból. Kérdezd Istentől. Hadd lássanak meg téged, Uram, a szemeim. Hogy lehet, hogy az, aki fizikailag gyenge, hogy az, aki beteg, hogy az, aki annyi nehézségen átment, felhőtlen nyugalomban él. És azok, akiknek a pénzére vágyunk, az úszómedencéjére vágyunk, a élettársaira, a kis csinos nőikre vágyunk, a havi bevételeire vágyunk, a villáikra vágyunk, és azt mondjuk, bárcsak olyan életem lehetne, mint annak a politikusnak, annak a színésznek, annak a gazdasági szakembernek. És ha megnéznénk a szívüknek a mélyét, azt látnánk, hogy kiégettség, üresség. Nem egy semmi van ott, hanem egy nagy sötét mocsok, egy trágya. Hogy lehet az, hogy egy végtelen egyszerű, tanyán született, egy kis vak, magyar nő élete tele van élettel. És a nagy hírességeknek az élete meg tele van halállal. Úgy lehetséges, hogy Jézus Krisztus adott neki új és enyészhetetlen életet. Ha itt lenne, biztos azt mondaná, Lajos, jó prédikáltál a temetésemen. Biztos ezt mondaná. Hát én ismertem őt, de nem őt ismertem, hanem az én megváltómat ismertem. Térjetek meg, ez az Isten üzenete, ez a Biblia üzenete, ez a Magdi életének és halálának az üzenete. Térjetek meg ahhoz az Istenhez, aki megnyitja a szemet, aki megnyitja a szívet, és életet tud adni. Nem olyat, ami csak itt a földön van, hanem örök életet. Ezt üzeni az ő élete, és ezt üzeni az ő halála is. Amen. Mielőtt végső búcsút vennénk elhunyt szerettünktől, idézzük fel az ő életútját. Huszár Magdolna Ida Vésztőn született 1952. március 18-án. Szülei Huszár Ferenc és Pészabó Terézia négy gyermeke közül másodikként jött világra, szinte teljesen vakon. Mivel egy vésztő melletti tanyán éltek, hamar hozzászokott a kemény munkához, és noha szemének állapotán műtétek sora nem tudott segíteni, mégis egész életét végig jellemezte a fáradhatatlan szorgalom és munkaszeretet. Általános iskolai és gimnáziumi tanulmányait Vésztőn végezte. Tanulmányai befejezése után családot alapított és Bélmegyerre költözött. Sebestyén Ferenccel kötött házasságából két fiú gyermeke született, Csabi és Tamás. Válásuk után Guti Sándorral kezdett új életet, akitől Sándor nevű fia született. Sajnos ez a házassága sem bizonyult tartósnak. Három fiát egyedül, de nagy szeretettel nevelte, és békésre költözött. Itt kezdte Isten keresni őt. Erre az időszakra tehető megtérése, melyet a békési baptista gyülekezetben történt bemerítésével el is pecsételt. Közben elvégezte a vakok és gyengéllátók országos szövetsége által szervezett gyógymasszőr tanfolyamot, és új képzettségével a Békés Csabai kórházban helyezkedett el. A munkahelyi elfoglaltság és a gyermekek nevelése mellett heti rendszerességgel látogatta Vésztőn élő szüleit is, akik elvesztése után a szülői házba költözött Vésztőre. Innen Budapestre járt dolgozni, egészen nyugdíjazásáig. Gyógymasszőri tevékenységét nyugdíjasként is tovább folytatta otthonában és Békésen. Isten népe között otthonosan mozgott, felelkezeti határokat nem ismerve. Látássérültsége ellenére sokat utazott mindenfelé, még Svájcba is. Sok helyen ismerték, szerették, sok gyülekezetben megfordult és áldott nyomot hagyott kiegyensúlyozott hite, Isten és ember szeretete. Saját gyermekei mellett lelki gyermekeket is nevelt, akiket gyermekeinek nevezett, azok pedig anyjuknak, mamájuknak szólították őt. Harmadik férjét, Nagy Zoltánt is hívő közösségben ismerte meg. Ahogy elszaladtak felette az évek, nehézkesebbé vált az utazás és egyedül maradt, a vésztői és a szeghalmi baptista gyülekezetben keresett állandó lelki otthont.
így tevékeny taggá vált, aki mindig derűt és nyugalmat árasztott. Könnyű volt szeretni, mert ő is könnyen szeretett. Egészségi állapota 2022 év végén megromlott, de hitéből fakadó életvidámsága ekkor sem hagyta el. Ebben az időszakban sokat jelentett számára a család szeretete, a rokonokkal, barátokkal, ismerősökkel és hittestvérekkel ápolt közösség, valamint házi gondozója szeretetteljes munkája. Ez év márciusában egészségi állapota rosszabbra fordult. Május első hetében kórházba került, ahonnan már nem jöhetett soha többé haza szeretett otthonába. Ehelyett egy másik otthon kapui nyíltak meg előtte, egy mennyeié, ahová vágyott, és ahová meg is érkezett. Ezen a szomorú napon mély fájdalommal búcsúzik tőle fia Csabi, fia Tamás és felesége Edina, unokái Krisztián és felesége Titanilla, valamint Péter és Ákos. Búcsúzik fia Sándor és felesége Klaudia, valamint unokái Napsugár, Olivér és Kíra. Búcsúzik testvére Béla és felesége Magdi, valamint gyermekeik keresztfia Bence és Annabella és családja. Búcsúznak elhunyt testvérei családtagjai. Búcsúzik unokatestvére Margitka és férje Misi és családtagjaik. Búcsúznak a közeli és távoli rokonok, unokatestvérek, családtagok. Búcsúznak széles baráti köréből Gizike és családja, a Poszt, a Kis és a Simcsik család minden tagja. Búcsúzik szomszédja Petőné Katika és családja. Búcsúzik Makra Lajosné Julika és lánya Gabriella. Búcsúzik Bélmegyerről Mónika és családja, Svájcból Ferike, valamint Anita és férje. Búcsúzik házi gondozója Csurai Páné Andika. Búcsúzik a Pékési, a Vésztői és a Szeghalmi Baptista közösség testvérisége és a végtisztességet tévő gyülekezet. A 220-as énekkel fejezzük be Isten tiszteletünket ezen a helyen, fenn a mennyben, a szentek lakhelyén. Kicsit vidámabb ének, nem temetéshez szokott ének ez. Az ő vidámságát szerettem volna benne kifejezni. Ha a szöveget figyeljük, még jobban meg fogjuk érteni ezt a szándékot. Fenn a mennyben, a szentek lakhelyén, az otthonom már készen van. Vágyom Jézussal együtt lenni én, ott fönn az égi otthonban. Én Jézus áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, az angyalokkal kórusban. Én Jézus áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, hol a megváltott szent nép van. Béke is honvágy tölti el szívem, mert sok testvérem már ott van. Hívón intenek, várnak már engem, ott fönn az égi otthonban. Én Jézust áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, az angyalokkal kórusban. Én Jézust áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, hol a megváltott szent nép van. Vérén megváltva lelkem hálát ad, és himnusz zengek boldogan. Jézus vélem lesz, soha el nem hagy, ott fönn az égi otthonban. Én Jézus áldom boldogan,
boldogan ott fönn az égi otthonban, az angyalokkal kórusban. Én Jézust áldom boldogan ott fönn az égi otthonban, hol a megváltott szent nép van. Vérén megváltva lelkem hálát ad, és himnozzengvek boldogan. Jézus vélem lesz, soha el nem hagy, ott fönn az égi otthonban. Én Jézus áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, az angyalokkal kórusban. Én Jézus áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, hol a megváltott szent nép van. Éltem elmúlik, utam véget ér, és meglátom őt úgy, mint van. Áldom szüntelen Jézus szent nevét, ott fönn az égi otthonban. Én Jézus áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, az angyalokkal kórusban. Én Jézus áldom boldogan, ott fönn az égi otthonban, hol a megváltott szent nép van. Álljunk fel, alázzuk meg magunkat az Úr előtt, és imádkozzunk. Drága Istenünk, köszönjük neked, hogy te tudsz olyan életet adni, amely enyészhetetlen, amelyen nem fognak a gondok, amely nem aggodalmaskodik, amely mindenkor örül, szüntelen imádkozik. Tudjuk, hogy nem vagyunk ilyenek, egyikünk sem. Alapvető természetünk éppen ezekkel ellentétes. Lefelé húz minket a lelki gravitáció, a csüggedésbe, a feladásba, a semmittevésbe, a szórakozásokba, a kiégettségbe, a haragba, a gyűlöletbe, a neheztelésbe. Egyáltalán nem jellemző az emberekre a felemelkedés, és egyáltalán nem jellemző, hogy temetésen boldog éneket énekeljenek. De te egy ilyen életet adtál, és nem tudjuk ezt bezárni, nem tudjuk titkolni, Uram, sem a könnyeinket, sem a fájdalmunkat és a megrendülésünket, sem pedig az örömünket, a boldogságunkat, hogy egy testvér célba ért, mint a lelátón a sokaság, amely talán öreg vagy sérült, de a győztes futónak újjong és tapsol, úgy mi itt földön sérültek, még a testben élők, újjongunk és tapsolunk. Megérkezett, hogy befogadtad, hogy nem volt hiába való, hogy célba ért, hogy nem hiú reményeket táplált, hogy benned halt meg, és benned él, és benned fog új testet kapni, és meg fog téged látni, Uram, fizikailag is, mert olyan szemeket kap majd, Uram. Ó, köszönjük neked, hogy te a vigasztalás Istene vagy, az igazság Istene vagy. Nem mesebeszédekkel áltatsz minket, hanem az igazságnak a valóságos beszédeivel, komoly dolgokkal. Uram, elhoztad az idejét annak, hogy végre komolyan vegyük a komoly dolgokat, és ne a badarságokkal foglalkozzunk, a hiába valóságokkal és a tündérmesékkel, hanem az Isten igéjével, az Isten szavával, amely sziklazúzó pörőj,
és amely biztos alapja minden hozzátérő ember életének, legyen volt akármilyen bűnös is. Köszönjük neked, hogy a te kegyelmed tartotta meg őt, és a te kegyelmed tarthat meg minket is. Amen. Most pedig kísérjük a sírkertbe elhunyt szerettünk hangait, ahol folytatjuk a gyászisten tiszteletet.